Szép napot, sziasztok! Üdvözlet mindenkinek, és köszöntelek benneteket a csatornámon. Fogjam TR 9193/A labor tápegység utolsó videója fog következni. Az előző videóban tulajdonképpen már kijelentettem azt, hogy készen van, 99%-ban készen is volt. Egyetlen egy alkatrész hiányzott még úgymond a boldogságomhoz, és ezt már is megmutatom nektek. Ez a potenciométer, pontosabban nem ez, hanem ami ezen a helyen volt, a régi poti, ami egyébként ugyanígy nézett ki, mint ez. Ilyen ezüst színű kivitel volt, 1,5 kilómos sima lineáris poti. Meg nem volt szakadva, de borzasztóan lötyögött a tengelye, és ez tulajdonképpen magában hordozta azt a lehetőséget, hogy bármikor a használat során ez tovább kophat, széthullhat, illetve a belső kontaktusok megszakadnak, ezáltal pedig a tápegység használhatatlanná válik. Nagy-nagy szerencsémre a kedvenc elektronikai boltomban lehetett kapni pont ebben a méretben, pont ilyen 4-es tengelyel, pont megfelelő tengelyhosszúsággal, és mit ad Isten, pont 1,5 kilómos ellenállási értékkel ugyan ilyen potit. Az egyetlen különbséget a színe jelenti. A régi magyar az ezüst színű, ez az új, hát szerintem valami távol-keleti gyártmány, ez pedig aranyszínű kivitel. Viszont mutatom nektek előről is a tápegységet, tehát ő lenne ez a poti, mint látjátok, gyönyörű szépen, bocsánat, fókusz, gyönyörű szépen ráillik a gomb, meg is mutatom nektek, nem lötyög, tökéletes, tökéletes. Úgyhogy ez az a pillanat, amikor azt mondhatom, hogy a tápegység tulajdonképpen készen van. Végeztem már egy tesztelést, tehát elektronikai szempontból is rendben van, de azért megmutatom nektek is, hogy ez a szabályzó kör, ez szépen működik. Kicsit lekapcsolom a nagy lámpát, és akkor kapcsoljuk be. Azt mondja, hogy a 3-as körben történt a poticsere, letekerjük a feszültséget. Majd még a kapcsolókról fogok szólni mindjárt egy pár szót. Ide rátettem egy kis zseblámpa izzót, és a finom beállítóval látszik, hogy gyönyörűen lehet állítani, nem ugrik, nincsenek durva kihagyások benne, tehát nagyon-nagyon szépen teszi a dolgát. És megmutatom közben itt nektek ezt a zseblámpa izzót, egy pillanat, hát ha látszik. Nem, kicsit segítünk. Igen, ott egy picit, ha látjátok, az izzószál most ég, most nem ég, most ég, most nem ég. Ez nagyjából olyan 1,5 voltos érték, ez egy 12 voltos izzó, úgyhogy szépen lehet szabályozni, ez most 6 volt, 7, ez 8, 9, 10, 12, 12 és fél, és akkor itt lehet játszani egy kicsit még a finom beállítóval. Itt már jobban látható, jobban ég, kevésbé, jobban, kevésbé. Úgyhogy gyönyörűen fölle, fokozatmentesen szépen lehet szabályozni a kimenő feszültséget. Sőt, hogyha az áramhatárolót elkezdem visszatekerni, akkor még ott is lehet játszani a kimenő árammal, de így szépen be van állítva. Tökéletes, tökéletes. Úgyhogy Fogjam TR 9193-as tápegység, jelentem, készen van, és bízom benne, hogy ha csak valamelyik félvezető el nem csattan benne, akkor még 30 évig használható lesz ez a remekbe szabott kis táp. Erre mondom azt, hogy ez az egység már valóban a magyar ipar remeke, az összes többi korábbi 60-as, 70-es évekbeli műszerrel ellentétben. Ez már minőségi alkatrészekből, minőségi anyag megmunkálással készült, és nyilván ebben hatalmas nagy szerepe van annak, hogy mindenféle nyugati félvezetők is helyet kaptak benne. Ilyen az ICL 7107-es,
vagy az egyes vezérlő paneleken használt LM324-es. Nyilván a jó magyar mérnökök az alkatrész embargó ellenére meg tudták volna oldani 63 millió tranzisztorból, mint ahogy sok esetben ez történt, de itt most ez egy kicsit másképpen alakult. No, köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Hogyha tetszett, nézzétek meg a többit is a csatornán, nyomjátok meg a feliratkozás gombot, így mindig kaptok értesítőt arról, hogyha föltöltök valamit, és legyen szép napotok. Sziasztok!